Szevasztok, szép jó napot! Mindenkit nagyon sok szeretettel üdvözlünk Szoki konyhájába, drága feleségemmel, Szilvikével együtt. Elnézést a hangomért, egy picit meg vagyok fázva, de ettől függetlenül szabad levegőn főzünk. Nagyon szeretjük a természetet, tudjátok, ismertek, és hát ha van rá lehetőség, nyilván kijövünk az erdőbe. A füstön, a parázson készült étel, a pernyés étel, tudjátok, a legfinomabb, és nem baj, ez a kis pernye beleesik, elfér benne, tökéletes az étel. Egy nagyon kellemes, és tálcsán fogunk sütni ismét, egy nagyon kellemes sertéspecsenyét, kalocsai apró sertéspecsenyét készítek el, ami lényegében is hamarosan meg fogom mutatni nektek, alapanyag szinten, teljes mértékben kielégítő, hiszen minden kedvenc belekerül, és ugye természetesen autentikus módon kalocsai paprikával dolgozunk, pontosabban por és darálék formájába. Megraktuk a tűznek valót, azonnal be is gyújtuk, és természetesen ameddig készül a parázs, van idő, nem sietünk sehova, addig az összes alapanyagot földolgozom, hiszen majd meglátjátok, az ételnek az elkészítése nagyon-nagyon gyorsan fog menni. Egy jókora kis kenyérrel, jó kis tunkolós ételt készítünk, meglátjátok, csuda finom lesz. Begyújtok, és mutatom nektek az alapanyagokat. Hadd készüljön a parázs. Hadd szóljon. Száraz van bőven. Most legalább nem esik ránk az eső. Na, innen is adunk neki. A törődés miatt. Mutatom az alapanyagokat nektek. Elsőként jöjjön egy kis alapanyag bemutatás, hogy milyen jóságos kis alkatrészekkel fogunk dolgozni, és nem utolsó sorban érdemes oda is a háttérbe eltekinteni, készül a parázs. Ugye szoktam volt nektek mondani nem egy esetben, parázson a legjobb sütni, főzni, nem nyílt lángon, ott nagyon hamar megég akár az étel, és az se baj, ha sok a parázs, hiszen tudtok állítani, mint akár egy tűzhelyen, kicsit szélebb húzzátok, összébb kotorjátok, nagyobb lesz a hő, egy helyen szét tudjátok húzni, tehát mint akár egy gáztűzhelyen, egy villanytűzhelyen a parázsal nagyon-nagyon szépen lehet operálni. Szilvikét megkérem, mutassuk meg az alkatrészeket. Láthattok fehér csipelkét, csemegeuborkát, egy jóféle hosszú karajt. Aki esetleg nem szereti a zsírosabb húsokat, nyugodtan ajánlom akár a rövid karajt, csirke mellett, pulyka mellett, sertészüzet, tehát bőséggel lehet válogatni. Láttatok egy kis cipót, nálunk ez lesz itt a köret, szárított, és itt természetesen lehet frisset is használni, nekem most ez volt otthon, ezt hoztam, hiszen hozott anyagból dolgozunk, ismeritek a mondást. Tehát szárított zellel zöld, szárított petrezselymet láthattok, egy kevés paradicsomot fogok felhasználni, zöld hagymát, új hagymát, ebbe a kis edényzetbe láthattok paradicsom, pasztát, paprika pürét, mindegyiknél oda kell figyelni, enyhén sós, ez házi készítmény, meg tudjátok nézni a videóba. Mind a két videó pontosabban fönn van nálunk, be fogom majd linkelni, tehát enyhén sós, amikor majd sóztok ott, tényleg oda kell figyelni, nehogy elsózzátok az ételt, főleg paprika viszonylatban mondom ezt nektek. Láthatok egy kevés virslit, debreceni, császárszalonnát, jóságos, nagyon-nagyon szeretjük, tudjátok, füstölt szalonna, ezzel indítunk mindenféleképpen. Egy kevés zellet, láthattok vörös hagymát, fokhagymát, sót, piros paprikát, őrölt köményt és fekete őrölt borsot. Kezit csókolom viszont nézésre, ahogy szoktam volt mondani, egy nagyon picit megigazítom a parazsat, és azonnal elkezdem a feldolgozást. Kezdünk! Vágjunk egy kis szalonnát, hiszen ezzel indítunk, nagyon-nagyon fontos, ennek a zsírját fogom kisütni, és természetesen utólag, ha gondoljátok, akár bele lehet főzni a sült szalonnát, vagy akár félre lehet tenni, és utólag el lehet fogyasztani. Annyit fogok tenni, vágok körülbelül 3 ilyen csíkot, emberes csík, és természetesen ezeket egy nagyon picit be fogom írdalni, ennyi, és így kerül a tárcsára. Ezzel indítunk. Következő lépésben jöhet a császárszalonna. Most ennél a receptnél nyugodtan föl lehet használni a bőrét, hiszen ez egy főtt császár,
tehát nem fontos levenni, nyugodtan a bőrét is bele lehet főzni. Annyit fogok tenni, el fogom így szeletelni, megmutatom az elejét nektek. Természetesen föl fogom az összeset használni. Amikor így leszeltem, megfogom, és körülbelül ilyen kockákra vágom össze. Vagy ilyen kis hasábokra inkább, ha úgy mondhatnám. Ennyi az egész. Virslivel összességében annyi a tematika, nem szoktam sokat foglalkozni vele, egyszerűen föl szoktam karikázni, nem úgy, mint a debrecenit, azt egyszerűen megfogom, ketté vágom, és így lényegében felezbe szeletelem föl. Pikpak megvan az egész. Jöhet az új hagyma, a zöld hagyma, amit alaposan átmostam, és úgy szintén a gombával is így fogok eljárni. Mondjuk a gombát abszolút, de nem fogom megvágni. Egy nagyon picit a végeiből levágok, ahol a földes rész van, és lényegében csak folyóvíz alatt, mert hoztunk ki folyóvizet is, tudjátok, van egy jó nagy kannánk, át fogom egyszerűen pörgetni. Zöld hagymának a fehér és a zöld része is bele fog kerülni az ételbe, hiszen úgy színeibe, mint ízeibe is ott a helye, tehát nem kell szégyellősködni, az egészet egyszerűen össze kell vágni, egyszerűen föl fogom karikázni az egészet. Kisebb, nagyobb karika, teljesen mindegy, abszolút, de mehet vegyesen bele. Zellejjel annyi a technológia, és látjátok, gyűlnek a papírtányérok, mindent lassan már földolgoztunk, maradt a hús meg a paradicsom, vöröshagyma, fokhagyma, meg ez a kevés zellej. Mutatom, hogy járok el. Ilyen kisebb csíkokat vágok, nem kell túl vastag természetesen, majd össze fogom fogni őket, el fogom felezni, és természetesen ezt is ilyen nagyon pici apró kockára össze fogom vágni, de hát rátok van bízva, akár ez mehet nagyobb darabokba is bele. Ketté vágtam, és így egyszerűen el fogom darabolni. Mint a császárszalonna körülbelül. Ennyi az egész. Nagyon-nagyon kellemes ízeket fog adni az ételnek. Pikpak technológia. Jöhet a vöröshagyma, fokhagyma feldolgozása, és jelen esetben ennél a receptnél akár teljes mértékben finomra tudjátok vágni, vagy éppen ahogy én szoktam, akár fél karikára, az így van. Ha így fordítom, akár félfőre meg lehet vágni a hagymákat, teljes mértékben tökéletes. Félfőre, fél karikára, abszolút, de mindegy, mindenhogy elfér az ételbe. Vagy éppen, ahogy gondoljátok, finomra is össze lehet vágni. Lassan meg vagyok a hagymával, a vörös hagymával. Itt lényegében annyi a technológia a fokhagymánál. Tudjátok, hogy szoktam volt mutatni, egy ripi-ropi, megfordítom, és ezt is ilyen kis gorambára vágom össze. Késlappal roppantok egyet, jöhet a goromba módozat. Mehet nyugodtan a vörös hagymához, együtt fognak hozzákerülni az ételhez. Csemege uborkával sincs egy nagy művészet, egyszer megfogom, összefogom, és ilyen karikákra föl fogom dolgozni őket. Ennyi, kisebb, nagyobb, nyugodtan, ahogy nektek kedvesebb. 3-at, 4-et megfogtok, akár 5-öt, összeszorítjátok, és jöhetnek a karikák. Elkezdtem földolgozni a paradicsomot, lényegében, a látottak alapján a többi alapanyagnál lényegében ezt is csak föl fogom karikázni. Pikpak, ez is megvan nagyon gyorsan. Jöjjön a sertéskaraj, a lényeg. Ennélkül nem is lenne az ételétel, legalábbis ez a fajta étel. Mondjuk, hát ha gondoljátok, még ebből is össze lehet rakni egy csodálatos kis finomságot, na de helye van az ételben, jó kis hosszú karaj résznél kezdünk. Annyit fogok tenni, szelek pár szeletet, ezt jól megmondtam, szelek pár szeletet, és mutatom nektek itt az elejét.
majd a később a többit is elintézem. Nézzétek meg, kaptunk egy gyönyörű szép szeletet, na most ez ketté vágva, szó szerint ilyen kis rusztikus darabokba vágom el őket, tehát nem aprózom el, nyugodtan ilyen nagyobb darabokba hozzá mehet majd az ételhez, nagyon-nagyon jól fog kinézni, meglátjátok, és higgyétek el, sokkal jobb a tartása is a húsnak, szaftosabb is marad, meg egyáltalán jobban néz ki az egész. Benne vannak a jó kis zsíros részek, nagyon-nagyon finom ételt gyártunk le. Ennyi, és jöhet a többi. Szeletelek, megvágom ketté, és ilyen nagyobb kockákat vágok össze. Rusztikusra nyugodtan össze lehet darabolni. Azonnal kezdődik a sütés. Indulhat az élményfőzés, hiszen szoktam volt mondani nektek, főleg az ilyen kinti ételek megfőzése, hát valami fantasztikus. Na, mint látjátok, minden kis tuskóra tettem egy kis alapanyagot, fűszereket. Elkezdhetjük a sütést elsőként. Először sütünk, utána egy picit visszapároljuk az ételt. Mutatom nektek, Szilvikét megkérem, jöjjön én felém, és amivel mindenféleképpen indítok, az 3 szelet szalonka, rápakolom, ki fogom sütni a zsírját, és onnan haladunk tovább. Ez nagyon gyorsan megvan ez a folyamat, körülbelül egy olyan 2 perc. Folyamatosan melegszik a tárcsa. Csuda jól néz ki. Süljön ki a zsírja, haladunk tovább. Mint látjátok, csuda szépen kisült a szalonnának a zsírja. Egyébként említettem nektek, akár ebben a helyzetben benne lehet hagyni, tovább lehet főzni. Egy ilyen stratégiával mondjuk el lehet darabolni a szalonnát, mint látjátok. Teljesen le lehet fejteni a bőréről, vagy odébb lehet húzni, ki lehet húzni az oldalára, teljesen mindegy, ami nektek éppen tetszik. Na, ezt azért még megmutatom, ha elkezdtem, és nyugodtan ez a bőrke is belemehet. Ezt a 2-t kihúzom az oldalába, ezeket még így eldarabkálom. Tökéletes. Ezt a pici bőrt benne is hagyom, teljesen mindegy. Na, tökéletes. Ezt idébb húztam, nem baj, ha visszacsúszik, majd kitoljuk. Következő lépésként, ami nagyon-nagyon fontos, és elsőként jöjjön bele a húsi, amit alaposan át fogok pirítani. Egy pici kérget sütök rá. Eszméletlen jól néz ki. Ez a folyamat kb. Egy 1,5-2 perc ismételtem. Alaposan süssétek meg. Egy kis kéreg legyen rajta. Pár perc elteltében láthatjátok, mosolyog az ájú, megkapta a pici pirta húsi. Ebbe a pillanatban hozzá fogom adagolni a császárszalonnát. Nem utolsó sorban jöhet hozzá a zeller. Nagyon fontos, hogy együtt piruljanak, főleg a zeller tekintetében. És nem leszünk szégyellősek. Jövök, megyek, mint a turista. Hozzátesszük a gombát is. És lényegében ezt az egyveleget tovább fogom pirítani, körülbelül még egy jó 10-12 percig. Menet közben fűszerezünk majd. Csodálatos a látvány. Eszméletlen jól néz ki. Hagy piruljanak. A parazsat fokozatosan igazítani kell alatta. Ismét tovább léphetünk. Látjátok, fantasztikusan pirul minden. És lényegében ennek az ételnek nagyon nagy befolyása van afele, hogy lényegében végig pirítani fogunk. A végén jön egy nagyon-nagyon pici felöntés.
Fűszerezzünk, ízesítsünk egy picit. Kezdem a sóval, ezt majdnem elhajítottam. Épp egy nagyon pici sót teszek csak rá, egy teáskanállal. Jöjjön egy pici őrölt kömény, fél teáskanál szinttel dolgozunk, nem nagyon köményes az étel. Viszont fekete borsból teszek egy csapottal rá, teáskanál szinten, és jöhet egy pici piros paprika, ami összesen egy 3 pupos teáskanál, megadjuk az ételnek a jellegét, és ebbe a pillanatban hozzá is fogom borítani a paprikát és a paradicsomot, bele fogom küldeni, és a legvégén természetesen ki is öblítem az edényt. Elmondva nem is reggeliztem. El tudjátok képzelni? Nagyon-nagyon éhes vagyok. Na, te ne essé innen, légy oly kedves. Összekeverjük, és ismételten már a hagymákkal együtt tovább fogom pirítani, amit azonnal hozok rá. Szerintem nem kell semmit mondanom. Kalocsai vonalba. Csú, de jól néz ki. Na! Szoki, haladjál, ne dumáljál. Jöjjön a zöld hagyma. Tápláljuk a parazsat. Jöjjön a vörös hagyma, fokhagyma kombó. És lényegében ebbe a helyzetbe hozzá is tehetjük még a paradicsomot is, ha szeretne kijönni, a pici lével együtt természetesen. Át fogom forgatni, és tovább pirítom ismételten egy jó 10 percig az egészet. Igazi hungarikum. Sű, de jól néz ki. Anya, mit szólsz hozzá? Nagyon bika. Csú. Na, mutatom nektek hamarosan. Pirítsátok át rendesen ezt is. Fantasztikus. Meg vagyunk ismételten az átpirítással, és nézzétek meg, kezd alakulni az étel. És hál' Istennek nincs is sok hátra neki. Megkóstoltam egy húsit is, fantasztikus, úgy a gomba a hús, minden vajpuha egyébként. Ebbe a helyzetbe hozzá fogom tenni a virslit, a debrecenit, hozzáöntöm egyszerűen. Ez mehet a tűzbe, hozzápakolom az uborkát. Ne hagyjátok ki az uborkát, nagyon-nagyon kellemes benne. Össze fogom forgatni, és mindjárt mutatom nektek. Most fogok öblíteni egyet, mint ígértem. Hú, de jól néz ki. Na, itt láthatjátok ezt a pici uborka levet. Ebben fogom kiöblíteni a paradicsomos és a paprikás kis edényünket. Hozzá fogom pakolni, és egy nagyon-nagyon pici vízzel még föl fogom önteni. Jöhet a készrefőzés. Először is összekeverem, lássam mennyi a savtartalom. Hű, de jól néz ki, azt a mindenit. Lassan kell a kenyeret vágni, Szilvi. Na, jó, jövök a kulacsommal, és hozzáborítok egy nagyon pici vizet. Nem levest főzünk, tudjátok. Ennek a mértéke körülbelül ennyi. Összekeverem, jöhet egy kiforralás, és lényegében utána el is készült az étel. Hozok még egy kis szárított zöldet rá, amit mutattam nektek, és lényegében el is készültünk. Na, jövök is vele, egy 2-3 hintés, kezit csókolom, ennyi volt az egész. Ennyi. Paf, kész. Összekeverem. És kb. Egy jó 10-12 perc múlva mutatom az elkészült végeredményt. De látjátok, most is nagyon-nagyon szép és testes szaftja van. Az ízekről nem is beszélek. Csú, de jól néz ki. Természetesen elkészíthető otthon a tűzhelyen is. Pont egy ugyanilyen finom végeredményt fogtok kapni. Na, hamarosan mutatom nektek. Gyönyörűséges.
Nagyon sok szeretettel mutatom nektek az elkészült végeredményt. Még egyszer-kétszer átforgatom, átlapátolom az egészet. Nézzétek meg a szaftot. Tyú, brutál erős. Na, lényegében ennyi, elkészültünk. Vágok pár szelet kenyeret, előkészülök a tálaláshoz, és mutatom nektek. És természetesen én jelen esetben kóstolok is. Tyú, de jól néz ki. Na, próbáljátok ki, csodálatos étel. Az a szaft. Tyú. Brutál. Tálalunk. Szoki szokás szerint egy gyors búcsúzás, megmutatjuk nektek kitálalva a kalocsai apró pecsenyét, amiben higgyétek el, nincsen hiba. Aki szereti a magyaros konyhát, magyaros ízeket, nem fog csalódni benne. Vastag, testes, szaftos hús, sok hagymával, gombával, paradicsommal, és tényleg mindenféle jósággal, debrecenivel, láttátok a virslit is beleaprítottam, császárszalonnával, egyébként aki gondolja, nyugodtan kolozsvárit is használhat, tehát én azt javalom, készítsétek el, akár bográcsba, akár tárcsán, bográcsba is működik természetesen, bográcsba, tárcsán, és azt is említettem nektek, akinek úgy van kedve, és nincsen ilyen lehetősége, hogy kimenjen a szabadba, gáztűzhely, villanytűzhely, pont ugyanilyen a végeredmény. Na, mutatom Szilvikének az adagját, és mutatom az enyémet, mert hát én ezt így szoktam elfogyasztani. Nagyon-nagyon szeretem a serclit, közben nézzétek meg az ételt. Hú, eszméletlen jó, erős, testes, szaftos, hú, és csudafinom ízekkel megfogom, és egy ilyen kis lapátkával, viszont nézésre fölpakolok magamnak, félreállva, kiállva a fényből. Megmutatom közelről. Hát ez valami áldás. Na, fogadjátok nagyon sok szeretettel, fogyasszátok el nagyon jó egészséggel, hamarosan ismét találkozunk. Jövünk ki az erdőbe, megyünk Ráckevére a konyhába, majd hamarosan a pesti új konyhába is mutatunk jeleneteket, pontosabban recepteket. Tudjátok, nálunk most teljes felújítás van, azért jövünk, megyünk, mint a turista, de mindenhonnan higgyétek el, megkapjátok majd a törődést, süteményeket, frissen sülteket, erdőbe készült ételeket, és sok-sok finomságot hozunk még. Szavaztok, jó egészséget! Bocsánat, egyetlen egy mondat, a tárcsát nagyon sokan kérdeztétek, körülbelül 2 hét múlva a Szoki webshop kínálatába föl lesz, meg tudjátok nézni. Szavaztok, jó egészséget! Ezért már érdemes volt fölkelni. Botrányosan finom. Sziasztok! Addig egyél, míg meleg anya. Csodálatos lett.